Ja, most veszi. Fasza. Jó van, na fasza. Ugye mocsoggané. Értek én ehhez. Most mit csináljunk? Nem lehet zoomolni, de gané. Igazi szar. Hát most mit csináljunk már vele? Töki. Fox terrier. Korcs. Anyád! Hátra takarodják a kép. Eleste pont a videó. De pont most esne. Szüli. Takarítsd innen neked. Nem utass. Nézd, már kihúzza fel, te. Babakos. A jó. Ennyit ér a tudomány! Elmegy kapcsolat. Hogy kell?